Sziasztok! Itt állt az új Prestige M7-es, ami egy két testű hajó, azaz katamarán. Ami most átjöttök, az egy tökéletes elektromos híd. Ahogy feljöttök, itt van egy hátsó napozó rész. Itt egy hatalmas tér található, ugye ez a katamarán testnek köszönhető, hogy ekkora terünk van. Itt van két kanapé, ez egy L alakú, ez pedig egy nagyobb elfekvő kanapé, amin napozni is lehet. Gyertek be, nézzük meg a hajót! Itt van egy brutális nagy ajtó, amin be tudunk menni a nappaliba, ami megint egy tágas tér, ugyanúgy a katamarán kialakítás miatt. Itt éppen az úr VR-ozik, amiben ugyanúgy nálunk is meg tudjátok tekinteni az összes hajót VR-ban. Bent a nappaliba található egy hatalmas kanapé, ahol az egész család gyakorlatilag elfér. Ezzel, hogy egy amerikai stílusú konyhánk van, ezzel teljesen egy térben vagyunk a társasággal, és nem vagyunk teljesen elzárva. Itt lent található a két vendégszoba, gyertek vele le a lépcsőn és nézzük meg. Itt jobb oldal található egy kicsit kisebb, ez szerintem egy ilyen gyerekszobának tökéletesen elmegy, de egyébként lehet módosítani, hogy melyik szoba milyen kirendezésű legyen, elrendezésű. Itt van egy WC, és itt is van egy WC, mindkettő szobának van egy WC-je. Itt most a hajó orrába megyünk le. Itt jobbra található egy brutálisan nagy tulajdonosi szoba, ez gyakorlatilag a szülői szoba. Itt van egy nagyon szép gardrób rész, itt pedig van egy kis lefekvő rész, itt is el lehet pihenni. Itt egy nagy tévé, és itt van egy íróasztal, és ott tudunk dolgozni, akár sminkelni is. Erre a fürdőben található két oldala van a fürdőnek, itt található két csap is, van egy mosdó része, és van egy külön fürdőszoba része. Itt van a tulajdonosi szoba mellett egy másik szoba, ami körülbelül ugyanekkora és ugyanilyen felszereltségű. Itt ugyanúgy található egy hatalmas ágy, egy francia ágy, ugye, sok tárolószekrény, és itt található szintén egy mosdó és egy fürdő. Egyébként ez a hajó körülbelül 60 lábas, 65 lábas. Azt mondják, hogy lakótérre pedig körülbelül 70-80 lábas hajónak is elmegy simán. Alapból pedig 200 négyzetméter lakóterület található rajta. Itt található egy óriási nagy kezelőfelület, ahol található két Garmin műszer, ami teljes felszereltségűek. Van egy 360-as kamera, ahol teljesen be lehet látni az egész hajót, ezzel pedig sokkal könnyebb bedokkolni bárhova. Van egy joystickunk, amire a bedokkolás szintén nagyon könnyű. Itt elő van egy hatalmas nagy napozó terasz, és itt is ki lehet feküdni, napozni. Itt van egy tökéletes új étkező területünk, ami lent ugyanúgy megtalálható. Itt található gyakorlatilag egy másik konyha, ahol ugyanúgy található egy grill, és található egy szép csap. Itt fent található egy elhúzható tető, amit ha kinyitunk, akkor még nagyobbet varázsolhatjuk a teret.